Na, sziasztok gyerekek! Sziasztok gyerekek! Jöttem egy új újdonsággal, a Happy Wheels-szel. És itt van velem Viktor. Köszönöm, Viktor. Na, most már ezt vette át, ezt a köszönést. Na, nem tudom mit laggó. Folytatás. Figyeljetek, leállítjuk, amikor kezdők visszavesszük, jó? Ja, én hülye hallod. Tölti, ott lent van az bocs. Akkor. Jól láttok? Remélem. Na. Turn Maze. Jó a zene. Ja, nem ezzel kell menni, bocsász. Jaj, ez baszhatom. Juhú! Ja! Juhú! Én ha odaadod azt a SD-kát, csak én rakok rá neked játékot. Jó. Figyeljetek, ez 18 éven aluliaknak nem ajánlott. Így utólag elmondom. Micsoda beteg játék, hallod? De mintha már a világ legjobb visszaskolának mondod. Hát jó van, de ez milyen játék már nem? De nem így van, hát én jó videós vagyok. Jobb mint te. Nem tudom. Mi ez? Ez Minecraft! Dick! Fú, milyen laggos szar ez az egész játék. Hát gyerekek! Szarrá laggolja magát ez a gép. Hát figyeljetek, én nem teltek erről. Jó, YouTube-os akarok lenni. Jaj, rohadjál meg! Júj! Most halok meg. Nem. Leesett a karom! More! Állj már fe! Előre! Repüljé! Most mi van? Ja. Úgy csorró. Mindjárt kitöri a nyakát. Nem. Még él? Most fogja mindjárt kitörni a nyakát. Na most figyeljetek! Júj! Jó, meghalt. Amúgy bocs, hogy egy teljes képernyőt nem tudtam csinálni. Most csak ez van, fogadjátok el. Ne!